Sziasztok, kicsomizók! Én Csocsó vagyok, és ma is kaptunk egy gyönyörű kék dobozt. Szóval nézzük is meg, hogy mi lehet benne. Már alig várom. Ó, itt a tetején rögtön egy boríték vár minket. Nézzük meg, hogy mit tartalmaz. Szóval, kicsomizók, nézzük a kérdést. És ugyebár, hoppá, van még egy kérdés. Ez aztán a fordulat. Na, én most ezt fogom megválaszolni. Milyen volt a sulibuli? Most őszintén, elképesztő volt. Kiki olyat alkotott, hogy olyat még nem láttam. A titkos meglepetése egy fellépés volt. Bár ezt már sejtettük. Képzeljétek el, kiállt az egész suli elé egy gitárral, és elénekelt egy Lady Gaga számot. Iszonyú menő volt. Az egész suli őrjöngött és tapsolt. Annyira büszke vagyok rá. Te ezt hogy élted meg, Kiki? Fú, Csocsó, én annyira féltem. Ott remegtem, hisz az egész suli ott volt és nézett. Nem hittem volna, hogy végig merem csinálni. Hihetetlen élmény volt. Még mindig nem tértem magamhoz. Szerinted Miminek is tetszett? Persze! Mimi azt mondta, hogy ilyen szép még sosem voltál, mint akkor. És ezzel egyet kell értenem. Csak úgy ragyogtál. Köszi, Csocsó. Ez természetes. De Kiki, mi ez a másik kérdés? Azt hiszed, nem tudom, mi a kedvenc virágod? Miért? Tudod? Hát nem sokára kiderül, hisz mindjárt itt a nőnap. Kicsomizók, el ne felejtsétek! Nőnap alkalmából Kiki is készül nektek egy kis meglepetéssel. Tudjátok? De addig is én várlak titeket legközelebb is. Így mi? Na de kicsomizók, térjünk rá a lényegre. Nézzük meg, hogy mi van a sok konfetti alatt. Már érzem, hogy ott van valami. Vajon mi lehet? Az ott egy Verda! Vegyük ki azonnal. Alig várom, hogy minden részét lássam. Tegyük is le ide az asztalra. Ez egy Hot Wheels Monster Trucks zúzda parkoló. Látjátok, hogy mi a neve az autónak? Demo Derby. Nagyon menő. Milyen jól néznek ki a festések rajta. 4 éves kortól ajánlott. Szóval ez egy zúzda parkoló. Biztos minden fel fog robbanni. Látjátok? A képen is ott van. Itt a set 1-ben. Fordítsuk is meg. Vajon mi lehet a hátoldalán? Tud ugratni! Milyen menő! Először le lehet zúzni a benzinkutat, aztán a töltőállomást is. Mennyire atom! Fú! És még az óriás plakátba is bele lehet ugratni. És még a kocsikat is le tudja zúzni. Na ez aztán egy kicsomisztikus szett. Nyissuk is ki! Milyen menő! Fel lehet hajtani a dobozt. Vegyük ki az útmutatót. Nézzétek, ezen is rajta van a kép. Nagyon jól néz ki. Itt van benne az útmutató ahhoz, hogy hogyan rakjuk össze. És hogy milyen dolgok vannak benne. Aha, ezeket csak így össze kell pattintani. Hát ez nagyon egyszerű. Itt pedig az van, hogy hogyan kell rárakni a kilövő állomást. A másik oldalon pedig megmutatja, hányféleképpen tudunk vele játszani. Lehet így lőni, úgy lőni, de majd mindjárt megnézzük élőbe. Azért játszani csak jobb, mint az útmutatót olvasni. Vegyük is ki a szettet. Ez az alja, ezen alapszik minden. Annyira részletesen meg van csinálva. Még a kis eszközök és a keréknyomok is ott vannak a földön. Annyira menő. De most tegyük is le, és vegyük ki a többi cókmókot. Ezt oda rakjuk. Ezt meg ide. Ezt a nagy darabot pedig ide középre. Ez lesz az óriás plakát. Ez pedig a kilövő állomás. Alig várom, hogy azt szépítsem. Ezek a roncsautók. És itt van a lényeg. Az autó. Demo Derby. 68. Lehet, hogy 68 zúzása volt már. Milyen jól néz ki előről.
piros, és ott narancssárga. Milyen nagyok a kerekei. Ki tudja. Felülről is milyen jól néz ki. Olyan, mintha totál össze lenne grafitizve. Micsoda felfüggesztések. Ez aztán mindenen át tud menni. Itt vannak a roncsautóink, 3 színben. Ezeket fogja majd jól lezúzni. Aztán itt van az óriás plakát. Milyen jól néznek ki ezek a matricák rajta. Az a 2 villás kulcs. Annyira jól meg van csinálva. Aha, ezeket a kis állványokat kell beletűzdelni. Ezeken fognak majd állni a roncsautók. Na, ameddig én itt építem, mondok nektek pár érdekes infót. Mégpedig, ilyen Monster Trucks-okat ti is láthattok élőben hamarosan. Ugyanis, március 19-én a Budapest Arénában egy fergeteges Monster Trucks show vár mindenkit. Én tök kíváncsi vagyok rá, és ti kicsomizók? Milyen menő matrica! Ez a töltőállomás egyik oldala. Rakjuk is a helyére. Ez meg a másik oldala. Ezt is pattintsuk be oda. Csukjuk is össze. Ez a kilövő állomás. Nézzétek, csak le kell nyomni itt a tetejét, és kilövi. Illesszük is ide a hosszabbítását. Rakjuk le a helyére, és már készen is van. Szerintem nagyon menő néz ki. Ti mit gondoltok, kicsomizók? Na, motorokat beindítani. Vram! Mennyire durván felrobbantotta. Bum! Még egyszer! És ledöntötte az egészet. Hát ez nagyon menő. Vegyük is fel, és állítsuk vissza a helyére. 1, 2 és 3 roncsautó. Hogy lezúzta őket az előbb? Csukjuk is össze, és próbáljuk ki még egyszer. Bum! Második lövés. Ajjaj, beleesett a tűzbe. Jaj, nehogy kigyulladjon. Gyorsan tegyük vissza a helyére. Próbáljuk újra. Nyomjuk le ezt is. Nézzétek, felnyitom a rámpát. Viszont visszacsukom a töltőállomást. Ha eltalálom, akkor felrobban a kocsitól. BOOM! Nagyon menő. Tiszta mester vagyok, hogy mekkora erővel kell kilőni a kocsit. Csukjuk megint össze. És indulás a szervizbe. Emeljük fel. És jöhet az alvázvizsgálat. Oké, minden rendben. Gurítsuk is feltölteni a tankot. Vrum, vrum. Szép lassan feltöltjük. És már vihetjük is el. A legutolsó zúzásra. Pálya felkészítve. Rajt! És száll, és ledöntötte. Ez nagyon menő volt, kicsomizók. Láttátok, milyen pöpecszívet repült a kocsi? Mennyire adja már? Na, pakoljunk el mindent. Ez az uzda parkoló egyszerűen kicsomisztikus. Nekem nagyon adta. Sziasztok! Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és írjátok meg a közösségi fülön, hogy ti kipróbálnátok egy ilyen zúzást. Szevasztok! Kicsom micsoda? Kicsom micsoda? Kommenteljetek Instán a Kicsom micsodába!